3.33. Szépen fogod, fogod, fogod. 3.33. Belül, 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 belül. Tetőre, azaz. 20 nagyon nagy fék, jobb 3 drazsés. Azaz. És 20 nagy fék, bal 3, rajta jobb 4. Nagy fék, rajta jobb 4. Jaj, jaj, a gázon, azaz! Szép! És itt a bal 2, húzból a jobb 3. Itt a jobb 3. Már 8 éve vagyunk, ugye egy csapat a Zsoltival. 8 év alatt elkezdtem a szárnyaimat próbálgatni a raliban, én is, hát gyerekkoromban ugye nagy rajongó voltam. Olyan szintre jutottam, hogy ugye most már az R2-es kategóriás autóval sokadik versenyemet futom. És az, hogy miért itt, hát nekem sajnos a munkámból adódóan nincs nagyon lehetőségem arra, hogy szezonokat menjek, illetve hát az komoly szponzor kérdés is, hogy két autót versenyeztessünk egy csapatba. Ettől függetlenül a fő feladatom a Zsolti munkájának a segítése természetesen. Én meg néha úgy vagyok vele, hogy egy kicsit szeretnék beleszagolni a benzingőzbe belülről is, ezért most előfutóként megyünk a Miskolc Rallyn. És hogy miért mindig itt, mert már ez az első alkalom, hát én itt ide 60 km-re lakom, Sátoraljaújhelybe, és tavaly lement egész Hollóházáig a verseny, az éven éppen nem, de hazai versenyemnek tekintettem mindig is a Miskolc Rallyt, és nagyon sokat szurkoltam a klasszikus Miskolc Rally pályáin. Hát a mai nap érdekes volt, természetesen ezek az azonos feltételek ugye minden autónál adottak, de természetesen az én rutinom azért még nem tökéletes ezekre a pályákra. Ettől függetlenül nagyon élveztük, nagyon csúszott az eleje a végét, aztán száraz pályákon már bátran elvállaltuk. A holnapi pályák valóban a klasszikus Miskolc Rally pályái lesznek, nagyon sokat szurkoltam a szélén, most belülről fogom ugyanezt az hát más érzést természetesen, de megtapasztalni. Nagyon várom, igaz, hogy a szűk erdei utak és a valószínű esős pályafelületek lehet, hogy nekem szokatlanok lesznek, de hát itt vannak a lobogós széles aszfaltú gyorsok, úgyhogy igazából pont úgy várom, mint a mai napot, tehát nagyon. Oldalra sokat, beestünk az árokba, a nézők szedtek szét, és egyébként meg jól minden.